Na hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit sok szeretettel a csatornán. Én Dominik vagyok, a Nomád Kameleon, és ebben a videóban, ez most kicsit ilyen rendhagyóbb lesz, mert most ez ilyen főzős, receptes videó lesz, mert most már igazából sokan kértétek, hogy mutassam be nektek, vagy hogy kérdeztétek, hogy lehetne legjobban megcsinálni otthon ezt az indiai masala chait, ami nekem nagy szenvedélyem, úgyhogy tehát annak, aki nem látta az előző videóimat, épp Ausztriában vagyok, az Alpokban, most itt dolgozom, és az ilyen helyi kis munkásszállómon vagyok. Ha érdekelnek a részletek, akkor megtaláljátok a kérdezfelelek videóban, amit belinkeltem ide a sarokba. Na de álljunk is neki, igazából kikészítettem már mindent, itt vannak, ami kell hozzá. Most nekem van egy ilyen kis rezsóm, meg egy ilyen kis edényem, amiben megcsinálom, persze ez lehet bármilyen. Ami még fontos, hogy a fűszereknek nagyon jó, hogyha van egy ilyen mozsár. Azért, mert hogyha ezzel töröd össze, akkor sokkal jobban intenzívebb lesz, sokkal jobban kijönnek a fűszereknek az aromái. Nemrég vettem, és hát ég és föld különbség tényleg, úgyhogy ezt merem ajánlani mindenkinek. Van egy ilyen kis teaszűrő, mondjuk az fontos, hogy ilyen nagyon apró lyukú legyen, mert átmehet rajta a tea. Gyömbér, fahéj, de jó illata van. Ezeket én Indiába vettem, ezeket a fűszereket, de valójában otthon is beszerezhető, csak lehet, hogy nem mindegyik üzletben. De ilyen például Intespár, vagy esetleg van ilyen ázsiai üzlet, akkor ott nagy valószínűséggel. Csillagán is, ebből nem kell sok, mert elég intenzív. Ami nagyon fontos számomra, az a kardamom. Az tényleg megadja neki azt a jó ízt, meg a gyömbér. Ez a kettő, úgy mondanám. Amit még teszek bele, az szegfűszeg, az is nagyon sokat hozzátesz. Na, akkor jöjjön a lényeg, közben ezt bekapcsolom, ezt a rezsót, mert ennek elég sok idő kell, mire bemelegszik. Tehát a lényeg, arányok. Tehát én ezzel a bögrével szoktam csinálni, hát olyan 2 deci körüli bögre szerintem talán a legjobb rá. És akkor ezt kb. Olyan jó 2/3 megtöltöm vízzel, majd ez szépen mehet is bele. Tehát ez addig melegedhet, és fontos, hogy a fűszer csak akkor kerüljön bele, amikor már forrósodik a víz, mert akkor sokkal jobban kiadja az aromákat, állítólag. Ami még nagyon fontos, tej, tehát erre a lehető legjobb minőségű tejet használni, meg a legzsírosabbat, talán még házi tej lenne a legjobb, de itt Ausztriában az Alpok környékén vannak nagyon jó tejek, és hát ez ilyen 4%-os, ami elég magas, és például ez tökéletes rá. Meg lehet csinálni másmilyenből is, egyszerűbb tejből, de azért legalább 2,8%-osat vegyetek, tehát minél zsírosabb, annál jobb. A teának én ezt Indiában vettem, Munárban, ott ahol voltam a teaültetvényeken, hogyha nem láttátok a videót, akkor itt sarokban megtaláljátok a linket hozzá. És ez amúgy nagyon finom tea, hát ez csak onnan a környékről van, tehát nem keverték össze másolyannál. Abszolút nem reklámozom, ezt nem is lehet itthon megvenni, csak azt mondom, hogy én ezt szeretem használni. De készültem olyannal is, hogy mivel otthon nem lehet mindenhez így hozzáférni, ezzel tisztán vagyok, és én kikísérleteztem, hogy meg lehet csinálni sima filteres fekete teából is, és hát úgy mértem ki, hogy kb. 2 púpozott teáskanál azért kell belőle. Nyilván nem ugyanolyan minőség, mint amit Indiában lehet kapni ehhez a teához, de ezzel is élvezhető a minőség.
Úgyhogy majd megpróbálom mind a kettőt megcsinálni. Először főleg erre fókuszálok, erre a fajtára, utána pedig azért összehasonlításképp megcsinálok ebből is egy bögrével. Na de forra víz mindjárt, úgyhogy kezdjük is a fűszerekkel, hogy törjük össze őket a mozsárba. Túl sok fahéjat nem tennék bele egy bögréhez, tehát azt azért tisztázom, hogy most csak egy bögrére valót csinálok, tehát a recept erre vonatkozik. Na, de tegyük is bele. Gyömbér, kardamomból 3 szemet fogok beletenni, akár többet is lehet, kevesebbet is, ez valójában mind ízlés függvényében. Ezt már ki tudjátok kísérletezni otthon is. 2 szegfűszeg, meg a csillagánisból csak egy ilyen kis ágát töröm le, és ezt fogom összetörni benne. Na, akkor ezt félre rakom. Most ezeket össze lehet így törni. Kicsit így összetörögetni, körkörös mozdulatokkal. És akkor láthatjátok, hogy ilyen szépen össze lett őrölve. Na és akkor ez mehet aztán bele a vízbe. Most már elkezdett forni. Nem muszáj megvárni, hogy elkezdjen forni, de ez most így sikerült. Lényeg, hogy meleg legyen már. Ezt most már lejjebb csavarom. Tehát nem kell túl erős tűzön főzni. Úgyhogy azért rotyogjon. Mondjuk az a baj, hogy ez a rezsó, ez olyan, hogy elég sokáig tart felmelegednie, meg kihűlnie is, úgyhogy nem olyan könnyű eltalálni ezt a tökéletes hőfokot. Ezután jöhet a gyömbér, amit most belevagdosunk. Ezt a szélét, ezt levágom, és akkor ilyen, nem tudom, 1-2 karikát így belerakok, és ezt is így összezúzom. Nagyon fontos arra, hogy figyeljünk arra, hogy a gyömbért, amikor vesszük, akkor minél frissebb legyen. Hogyha már ilyen kicsit fonnyadtabb, akkor már nem lesz olyan ereje, és nem fog jó lenni a teához. Lehet máshoz még fel lehet használni, de a teához minél frissebb legyen, elég fontos. Na, mehet ez is bele. És akkor szépen összefőnek az ízek ebből tényleg a fűszeres keverékkel együtt, így a gyömbér, minden, látszik a színén is különben már, hogy elég szépen sárgul, sötétedik. És akkor kb. Így a fűszerekkel együtt hagyjuk így egy percet főni. Na most, hogy letelt az 1 perc, már meg is lehet kezdeni, hogy belerakunk szépen 2 teáskanál, púpozott teáskanál teát, fekete teát. Tehát ez az indiai változat. Így. És akkor most kb. 2 percet hagyjuk főni, és nem jó túl sokáig sem, mert akkor nagyon keserű lesz. Hogyha túl kevés ideig lesz, akkor nem lesz elég erős, intenzív. Úgyhogy várjunk szépen 2 percet, majd jöhet a tej. Na, ha letelt a 2 perc, akkor most jöhet a tej. És ezt úgy szoktam, kb. Úgy fél bögrével, az 1 bögréhez valóhoz. Lehet egy picivel talán több, de sokszor attól függ, hogy mennyire főtt el a víz belőle. És akkor még utána a színe alapján nézem, hogy adjak-e hozzá, persze ehhez már valószínűleg jobban kell tapasztalat. Na de öntsük. Ja, ez így jó is lesz. Na, akkor most, hogyha benne van a tej, ilyenkor lehet hagyni, hogy felforjon, és akkor néha nem árt így belekeverni, hogy ne nagyon ragadjon le az aljára a tea, meg ne égjen oda a tej. Meg arra még nagyon kell figyelni, hogy
ilyenkor ne hagyd ott, ne menj el messzire, mert csomószor jártam már, így bevallom, hogy egyszerűen kifut. Nem veszed észre, és olyan könnyen kifut, hogy aztán súrolhatod az egészet, meg kezdheted előről, mert oda a tea. Na addig, amíg elkezd forni, adnék egy bónusz tippet, hogy mit szoktam csinálni. Már az itteni gyömbér nem annyira intenzív, mint például Indiában. Ezért azt szoktam, hogy vágok le még egy szelet gyömbért, még összetöröm valamennyire, nem túlságosan, hogy ne menjen azért pépessé, ne váljon pépessé, és azt szépen belerakom a bögrébe, amivel aztán ki fogom szűrni, és hogyha ebbe áll, amíg ki nem hűl, akkor sokkal intenzívebb lesz a gyömbér, amit én személy szerint nagyon szeretek, nem biztos, hogy ti is szerettek, tehát ahogy mondom, ez mind ízlés függvénye, hogy ki mennyire szereti, mit szeret bele többet tenni, vagy mi legyen inkább domináns. Lehet, van olyan is, aki csak fahéjjal szereti, vagy van olyan, aki csak kardamommal, van, aki csak gyömbérrel, tehát ez aztán már az ember elkezd inni, akkor jobban rájön, hogy mi az, ami jobban bejön. Na, ahogy láthatjátok, most már elkezdett forni, úgyhogy ilyenkor még szoktam 1-2 percet hagyni forni, attól is függ, hogy mennyire teljes, tehát ilyen szép aranybarnás legyen a színe. De hogyha ezt úgy nem nagyon látjátok, vagy érzitek, akkor ilyen 1-2 percet szoktam hagyni főni, aztán le lehet szűrni szépen. Na így, és látjátok, hogy milyen szép aranybarna színe van, úgyhogy most már készen áll arra, hogy leszűrjük. Viszont most még az utolsó fázis, cukor, mert amúgy ezt cukor nélkül, ezt nem jó inni, próbáltam, de egyszerűen nem finom, valahogy nem. Tehát próbálgattam alternatívákat, meg mézzel is szoktam inni, meg ilyen barna cukorra, vagy egy nyers feldolgozatlan cukorra. Indiában van ez a jaggery, úgy hívják, ez is ilyen nátszukor, de hát ez ilyen sokkal természetesebb, nincs annyira feldolgozva. De most, hogy mindenkinek könnyebb legyen, most sima fehér cukorral bemutatom, mert valójában ez adja meg azt az igazi ízt. És én kb. Így 2 teás kanálnyit púpozottal tennék bele. Ja. És ez megvan, akkor le lehet szűrni. Ráteszem ezt a kis szűrőt, és akkor szépen be lehet szűrni, de gyönyörű színe van, nagyon szép. De jó lett. Ennek nagyon örülök, tényleg. Még a méret is, tehát a mennyiség is, minden, amit azért bevallom, el szoktam néha rontani. Na, ezt hagyom egy kicsit állni, és most gyorsan, közben megcsinálom a következő bögrével, amit majd csak ilyen otthon is kapható filteres teával fogok megfőzni. Na tehát akkor kezdjük is, lássuk neki a következőnek. Ezt is ugyanúgy megfogom, most ezt ilyen csak gyorsított verzióban fogom megmutatni. Sajnos a bögrém, ezzel szoktam mindig kimérni, tehát lehet, hogy nem lesz tökéletes a mérce, de olyan lesz, amilyen. Bele. Na és itt jön most az a rész, ahol kicsit másképp csináljuk a dolgokat, mert ezt a filteres teát fogom beletenni. Hát, ahogy néztem, hogy kb. 3 filter, vagy nem egész 3 filter kell bele, de ezeket majd így szépen kibontjuk, és beleöntöm ebbe a kis tálkába. Na, és ez meg is van. Tehát csak így összehasonlításképp megmutatnám azért, hogy van különbség, mert
De ez az indiai a jobb kezembe, ezt amit most a filterből kiszedtem a bal kezembe, és hát látszik, hogy ebbe azért minden itt bele van darálva a filteresbe. Olyan világos barnás, olyan több színárnyalat van benne, még ez látszik, hogy sokkal egyenlőbb színű, meg állagú darabkák vannak benne. Na most el is kezdett főni, tehát ugyanúgy hagyom most 1-2 percet főni, aztán bele a tea, aztán a tej, aztán hagy szóljon. Van, már be is forrt, úgyhogy ezt már lehet is leszűrni. És érdekes, hogy a barnás színe van, de nem annyira aranysárga, mint például ez a tea. De hát nyilván nem is erre szokták használni, más minőség. Akkor ugyanúgy leszűröm ezt. Na, mércét nem sikerült pont ugyanolyan jó eltalálnom, de szerintem azért is elég jó lesz. Na, mindjárt ezeket így kicsit rendet rakok, aztán összehasonlítom őket. Mondjuk ez sokkal forróbb azért, mint a Emez, az előbbi, de már látható, hogy mennyivel másabb a színe. Tehát azért van különbség ilyen szempontból. Még a cukrot se kevertem fel rajta, az aljáról, mindjárt felkeverem. Most ez a forróbb, de úgy érzem, hogy ezzel kéne kezdeni, ez a filteressel, amit utoljára csináltam. Ez finom lett. Meglepően jó. Már egyszer különben csináltam, vagy kétszer, amikor csináltam már korábban is, csak most az utóbbi időben, hogy kikísérletezzem is. És úgy érzem, hogy ez lett az eddigi legjobb eddig. Úgyhogy örülök neki, már legalább így a recept is megvan örökítve. Finom lett. Érződik nagyon a gyömbér. Még azt hozzá akartam tenni, hogy hogyha vesztek gyömbért, akkor érdemes megnézni, hogy honnan jött már. Például, ami Kínából jön, az nem olyan jó minőség, és nincs is olyan íze. De ez, ami sikerült most vennem, ez Peruból jött, és hát amikor voltam is Latin Amerikában, ott azért elég ütős gyömbérek vannak, ami az erejét illeti. Úgyhogy jobb, mint a kínai. Ez mondjuk apróság, de azért tud rajta dobni. Na, megkóstolom ezt is. Hűha! Nem erre számítottam. Ugye megkóstolom még egyszer. Ebben gyömbér erősebb lett valamiért. Mint hogy emembe többet tettem volna egy kicsivel, de mindegy, így is nagyon finom. Nyilván karakteresebb a tea íz ennél. Úgyhogy most 2 bögre csájt szürcsölhetek el most így reggel. Imádom. Hogyha esetleg így egy kis zajt hallottatok így a háttérben, az azért van, mert itt ezt a munkásszálló házat, épületet most építik át, és munkások itt igazából minden nap itt vannak, és építkeznek elég kemény tempóban. Tehát mindig meglepődök, mikor kimegyek a házból, hogy hát ez nem így nézett ki, vagy ez még nem volt itt.
már van egy melléképület is, ami igazából nem volt ott, és elmentem munkába, visszajöttem, aztán egyszer csak már ott volt egy épület. Meg a kis teraszunk, úgyhogy örülök neki, hogy van egy ilyen kis terasz, ahol ki lehet jönni napozni. És most elszürcsölhetem ezt a finom csájt. És igen, most már így március közepe felé már kezd jó idő lenni itt is, ahogy láthatjátok már. Havat nem nagyon látni, csak ott fent a hegy tetején. De amúgy nem bánom, mert jobban szeretem a meleget meg a tavaszt, és olyan jó hallani a madárcsicsergést, meg érezni lehet azt a tavasznak az illatát. Hú, még egy méhecske is ide repült már. Nagyon jó, rég nem láttam méhét. Úgyhogy ez már egy igazán jó jel. Vagy látod, tejára jött. Na de igazából ennyi mára, ezt szerettem volna veletek megosztani. Remélem, hogy sikerül nektek is otthon elkészíteni. És amúgy nagyon kíváncsi vagyok, hogy elkészítettétek-e otthon, és ha igen, akkor írjátok meg a kommentben, meg az is, hogy sikerült, hogy esetleg ti min javítanátok, hogyha bármi javaslatotok is van, hogy lehetne jobb ez a tea, azt is szívesen olvasom, mert hát én is vadászom az egyre jobb, meg jobb ötleteket. Ez az, amit így általában útközben is meg szoktam tudni csinálni, ha megvan hozzá a megfelelő hozzávaló és eszközök. Tehát kb. Még egy hónapom van hátra a szezonból, és akkor utána megindulok kalandozni. És remélem, hogy sikerül még sok-sok új sztorit megosztanom veletek. Köszönöm, hogy végignéztétek a videót, ha tetszett, akkor kérek egy lájkot. Ha szeretnétek még, vagyis hát utazós videókat látni, akkor iratkozzatok fel, ha eddig nem tettétek. Írjátok meg a véleményeteket, és esetleg osszátok meg olyan ismerősökkel, akiket ez érdekelhet. Úgyhogy köszönöm szépen a támogatást, és majd látjuk egymást a következő videóban. Addig is minden jót, kitartást, sziasztok!